Sziasztok srácok, én Nox Legend vagyok, és itt még egy olyan videóban, és ebben a mai videóban szeretnék nektek egy olyan emberről beszélni, akinek 14.200 követője van. Úgyhogy srácok, őről szeretnék beszélni, szerintem Magyarországon ő a legjobb tabletos Fortnite-os, és szerintem most nézzünk róla egy pár videót. Magyarország legjobb mobiljátékosa ellen egy vita. Igen srácok, erre akartam kitérni, nézzük egy jó. Miért piszkálnak, miért írnak csúnyákat, miért akarnak lehúzni, és a többi, és a többi. És erre csak azt mondanám, amit a Goat is mondott, hogy Te szeretem ezt az embert, csak is Ronaldo srácok. maybe someone don't like me because maybe I'm too good, I don't know why. Én olyat csinálok itt Magyarországon, amit még a PC-sek is megirigyelnek, és látszata van annak, hogy szenvednek, és a PC-sek álmait élem, és ez fáj nektek. Oké srácok, ez komoly. Ez komoly. Szerintem tényleg, amúgy szerintem alázna a PC-seket. Kacok, lehet, hogy PC-s leszek, ezt figyelj. Hopp, egy PC-s. Egy PC-s játék. Nothing beats a Jet2 holiday. Új. Szerintem tényleg jól nyomja. Jézusom, srácok, nagyon jól nyomja amúgy szerintem. Egyébként ő PUBG-zott, úgyhogy ebből tudja 4 ujjast. Úgyhogy srácok, ennyi is lett volna ez a videó, őről akartam volna beszélni, úgyhogy ha tetszett, akkor mindenféleképpen nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Remélem, hogy megnézze ezt a videót. Úgyhogy sziasztok!